Hello! Küszöbön van a Kobolds and Catacombs, és ez a Kobolds and Catacombs kártyanéző videósorozat második epizódja, ahol újabb 40 lapot fogunk veletek átnézni, amiket így felfedtek eddig, és lassan a kétharmada, sőt már a kétharmada ismeretes a lapoknak, és most hétfőn fogja a maradékot így kicsapni a Blizzard így egybe, úgyhogy akit érdekel, az majd kövesse a hétfői Blizzard streamet. És a kiegészítő pedig jövő hét pénteken lesz. Mi nálunk elérhető. Amit fontos tudni, hogy én szombaton szeretnék itt a YouTube-on egy kártyapakli bontogatós élő közvetítést tartani, majd utána játszogatni a játékkal, szóval, hogyha valakit ez így érdekel és szeretne izgulni, illetve megnézni az új kártyákat, meg hogy milyen legendariket nem nyitok ki, és milyeneket, milyen szarabbakat igen, akkor az tartson majd velem szombaton, majd időben be lesz hirdetve. És ami még fontos lehet, hogy ezzel a kiegészítővel, ha valaki még semmit nem kezdett el gyűjteni, rá, az is kb. 10 paklit gyárilag fog kapni, ugye belogoláskor 3-at, meg még 3-at valahogy ki lehet oldani ugye a kiegészítőhöz kapcsolódó valamilyen küldetéssel, és ha jól tudom, akkor még a Tavern Brawlokkal is 3 van jelenleg, jó mondjuk ahhoz egy minimálisat azért kellett készülni, meg még amit így goldért ugye vesztek, de alapvetően azért egy olyan 10-15 paklit nagyjából mindenki ki fog tudni bontani, amiben egy legendás lap az első 10-ben biztosan lesz ugye most már, és nem lesznek most se duplikáns legendások, és kapunk még egy legendás fegyót is még fixen, úgyhogy nagyjából ez vár mindenkire, aztán a többit pedig hajrá, hajrá. Én egyébként nem terveztem most így venni már paklit, és azt azért így elmondanám, hogy a saját benyomásom az erről a kiegészítőről, hogy annyira nem vagyok elájulva a lapoktól. Én szerintem ez a kiegészítő főleg egyrészt az úzról fog szólni, tehát hogy az úz meta a legendás fegyverek ellen az így tombolni fog. Másrészt a spellstone-okról, mert ugye a spellstone-ok és a köré épített metajáték az úgy egész erősnek tűnik. De az összes többi epikus és legendás lap közül talán 3 vagy 4 az, ami ideig azt mondom, hogy tényleg jónak tűnik és életképes lehet. Az összes többi az vagy ilyen totál nem értem, hogy mit akarnak ezzel a kártyával, vagy pedig egy mém kártya, úgyhogy majd meglátjuk, de én mondom, nem vagyok elájulva az eresztéstől. Na jól van, akkor kezdjünk is neki, szokás szerint a Hardpawn oldal segítségével nézzük végig elsőként az új druida kártyákat, és próbálok olyan lapokat mondani most, amiket korábban már nem mondtam, és remélem, hogy nem hagyok ki egyet se az ezen a héten felfedettek közül. De ha mégis, akkor scusi. X-Lead, Fungal Lord, egy gombás druida legendary, akkor 5 mana 2-4-es statokkal, ami elég siralmas, de ő egy elementál, ezt azért egy fontos kiemelni. És a képessége viszont nagyon brutális, tehát hogyha ő lenn van a csatamezőn, akármikor kijátszunk egy lényt, annak egy másolatát idézi még mellé a csatatérre. Na ez így viszont elég baba. Főleg akkor, hogyha mondjuk őt így különleges idézéssel sikerül valahogy így a csatatérre pozícionálnunk, mert akkor aztán elszabadul a pokol druida fronton, úgyhogy ha sikerült őt valamilyen úton-módon életben tartani, akkor az nagyon fájdalmas. Kb. Úgy, mint Stack Helmet, tehát ez egy ilyen elsődleges célpont kell, hogy legyen. Valószínűleg tartom, hogy kombózva lesz valamilyen más 5 manás kártyával, vagy pedig tényleg valamilyen speciális idézésként, de az a baj vele, tényleg nagyon gyengús szegény, szóval nem fogja megélni szinte sose a következő körét. Ez egy probléma van vele. Akkor van itt nekünk egy Funk, egy újabb Funk, 4 manáért Ironwood Golem, ami egy 3-6-os taunt. Statokra nagyjából úgy oké, viszont csak akkor tud támadni a kis teste, hogyha a hősünknek legalább 3 páncélja van az adott körben. És akkor ezzel elérkeztünk egy fontos észrevételhez, ugyanis a druidának ez a páncélos meta lesz, úgy látszik így meghatározva a következő időszakban, már csak azért is, mert a Lesser Jasper Spellstone is páncél növelést kíván meg a fejlesztéséhez, de ebben például hatható segítségünkre lesz ez a 4 manás varázslap, Oaken Summons. 4 manáért nem csak recruitol egy 4 vagy annál kevesebb mana költségű lényt így a paklingból, ami hát történetesen akár lehet mondjuk Stack Helm is, szóval
ebből a szempontból szerintem ez egy tök királylap, de még 6 páncélt is adsz. Tehát így árérték arányban szerintem abszolút rendben van a kártyalap, segíti a páncélos metát, és még akár potenciálisan jó lapokat is kaphatunk. Mondjuk célszerű akkor 4 manánál olcsóbb defretulós vagy ilyen permanens permaképességű lapokat lerakni, mint például Stack Helm is így a pakkunkba, és akkor nagyon jól fog ez működni a druidánál. Meg talán a druida fegyver az egyik, ami így életképes, már csak azért is, mert death rattle-ös a képessége, és az jó képesség. Szóval mindenképp a druida szerintem továbbra is egy erős kaszt maradhat ebben a kiegészítőben is. Ha a jade druida nem lenne elég erős, már így is. Jó, a Hunter nem kapott túl sok új lapot ezen a héten. Egyedül a Lesser Emerald Spellstone-t, ami egy 5 manás farkas idéző varázslap. Történetesen 2 darab 3-3-as farkast idéz, és titkok kijátszásával upgrade-elhető. Mindjárt meg is nézzük, hogy milyen formákban. Igen, ott a farkas. A második upgrade az 3-at, a harmadik upgrade pedig 4 darab 3-3-as farkast idéz, tehát hogyha ezt mondjuk így a játék közepe felé kijátsszuk, mert akkor már jó eséllyel 2 titkot is leraktunk, akkor hát telespammelhetjük a bordot farkasokkal. Egyetlen egy hátránya, hogy a farkasok nem charge-osak, és viszonylag kevés HP-jük van, tehát egy ilyen közepes méretű AOMR játszva ledarálja őket. Viszont ha a szokásos Zoo Hunter Zerg stratégiát követjük, akkor ez még működhet. Bár szerintem nem ez a legerősebb spellstone, amiket így a kasztok kaptak. Jó, a mágus az majdnem fullos. Tehát egy kártya nincsen meg a mágusnak. Rögtön a mágus legendás kártya Dragoncaller Alanna. Na most ez egy 9 manás 3-3-as lap. Igen, ez fájdalmasan alacsony érték, de a Battlecry képessége az, hogy annyi 5-5-ös sárkányt idéz maga mellé, ahány darab 5 vagy annál nagyobb mana költségű lapot kijátszottunk a játékunk során. Tehát legdurvább esetben 6 darab 5-5-ös sárkány fog farkas szemet nézni 9 manáért, ami azért nem rossz már, de minimum azért érdemes vele legalább mondjuk olyan 2-3-at idéztetni, amire egyébként meg simán van szansz, tehát 3 5-5-ös sárkány 9 manáért az már abszolút korrekt deal, és ne feledjük, hogy a mágus tele van, és tele lesz 5 manás vagy annál drágább lapokkal, gondoljunk csak a Meteorra, a Flamestrike-ra, a Firelands portálra, amik még mindig benne pörögnek a játékba, a Pyroblastokról már ne is beszéljünk, szóval a mágusnak ez az 5 manás varázslap néz ki úgy most, hogy ez lesz neki így a tematika. A következő Deck of Wonders, ez egy 5 manás, 5 manás varázskártya, ami gyakorlatilag random hátán, megkenve egy kis randommal és benyálazva bő randomsággal. Annyit csinál ez, hogy 5 darab scrollt kever a húzópaklinkba, amiket ha kihúzunk, akkor az egy random varázslatot fog nekünk elsütni automatikusan valakire. Tehát belekever 5 lapot random a paklingba, amiket random kihúzhatunk, amik random varázslatot adnak egy random célpontra. Ennél mókásabb már nem is lehetne a mágus, csak benne szívjuk vele nagyon. És valószínűleg tartom, hogy ezek a lapok úgy fognak működni, de mindjárt megnézem, mint a Nerubiánok. Igen, itt van, cast a random spell, igen, és húzunk egy másik kártyát. Tehát ha felhúzzuk ezeket a random lapokat, akkor húz nekünk rögtön egy újat, ugyanúgy, mint a Nerubiánokkal, akiket az ellenfelünk pakliába tudtunk keverni korábban a rugónál. Úgyhogy ja. Azt nézzük már, hogy ezek is 5 manásnak minősülnek, tehát konkrétan ezzel a kártyalappal Alannát azt ki tudjuk maxolni jó formán, csak fel kell őket húzni mondjuk. Dragon's Fury, újabb 5 manás epic varázslap. Egy spellt felfed a paklingból, és akkorát sebez az összes lent lévő lénybe, amekkora mana költsége van annak az adott spellnek. Tehát ha most itt tartjuk ezt az 5-ös tematikát, akkor jó eséllyel ez egy 5 manás, 5 sebzéses board clear. Ami full correct. A probléma csak ott van, hogy a mágusok azért szeretnek olyan lapokat használni, mint Ice Block 3 manáért, vagy pedig
Frostbolt 2 manája. Na most, ha ezt a kettőt húzza esetleg ki, akkor az úgy már nem annyira éri meg, bár szerintem egy 5 manás 3-as AOE az már abszolút rendben van, ha most azt vesszük, hogy a 4-es AOE, a Flame Strike, az pedig 7 manába kerül gyárilag, tehát akkor most egyel kevesebb 5 manáért és 2 manával olcsóbban gyakorlatilag szerintem abszolút megéri. Szóval valószínűleg talán a Frostboltokból nem fogunk annyit látni, hogyha ez a pakliban van, de aztán majd meglátjuk. Szerintem még akár Frostbolttal is megérheti a dolgot, de mindenképp szerintem ez egy jó lap, csak meg kell válogatni mellé a spelleket, de abszolút ezt az 5-ös spell tematikát erősíti. Hát majd meglátjuk. Következő. Leyline manipulátor, 4 manás, 4-5-ös elementál, statokra korrekt, és hogyha megidézzük, akkor az összes kezünkben lévő olyan kártyát, ami nem volt eredetileg a paklinkban, 2-vel lecsökkenti a mana költségét. Szóval megint ez a random lapokkal operáló, ilyen random lapokat idéző mágus erősítése folyik jelen pillanatban. Szerintem ez kifejezetten erős kártyalap egyébként. És elementál, tehát az elementál mágus szinergiával is működik, úgyhogy ez jó. Explosive Rune. Egy 3 manás TikTok kártya, hogyha az ellenfelünk kijátszik egy lényt, akkor 6-ot belesebez, és hogyha esetleg meghalna kevesebb HP-val, akkor a maradékot pedig a hősébe sebzi. Igen, ezt szerintem láttuk múlt héten. Lesser Ruby Spellstone. Egy random mágus kártyát kapunk a kezünkbe. És hogyha 2 elementált kijátszunk, akkor elősödik, és akkor 2 random mágus kártyát kapunk a kezünkbe, illetve az utolsó fokozatnál pedig 3 random mágus kártyát kapunk a kezünkbe. Na ez nagyon jó már. Tehát konkrétan 2 manáért egy kabalisztumot kapunk, ami hát egy elementál mágus pakliba simán megvalósul úgy a 6.-7. kör tájéken, és a 2 manáért 3 random varázskártya az nagyon finom, úgyhogy ez is egy üdvös kártyalap lesz a mágusoknál. Egyedül hát egy 2 mana, úgyhogy ezzel a Dragon Fury-val nem feltétlenül lesz jó viszonyban, de igazán kapunk 3 varázskártyát, úgyhogy mit akarunk. Jól van, és azt hiszem minden más lapot láttunk korábban. Akkor jöhet a Paladin. Na, Paladin most így szépen termelt a héten, úgy szintén. Linassa Sansoro, 7 manás, legendás lap a Paladinnak 1-1-es statokkal, de Battlecry képessége, hogy az összes korábbi lényekre varázsolt skill kártyát magára rakja. Tehát Kingsek, mit tudom én... a Stegosaurusos Taunt képességtől kezdve, bármi. Tehát amit így lényekre varázsoltunk, azt ő magára is rakja. Ami úgy egy csöppet már brutális. Tehát gondoljunk bele, hogy mondjuk így a 6. körben még a Stegosaurusos varázslatot így rárakjuk valakire, akkor ezt is megkapja, raktunk előtte valakire egy Kingset. Érzésem szerint ennek a lapnak az egyetlen egy gyenge pontja az lesz, hogy egyrészt túl későn fog jönni, tehát hiába 7 manába kerül, valószínűleg ezt a 7. körben nem nagyon fogjuk kijátszani, mert érzésem szerint nem fogunk tudni annyi varázslatot rárakni a korábbi lényekre, hogy megérje. Másrészt, ha van hard removal, akkor ez eltűnik, tehát akkor az egész paklinknak így a lényegét így buktuk. Kb. Ugyanaz a problémája, mint Galvadonnak, tehát tök jó, hogy Galvadon 5-ször adaptálódik, de tehát jön egy Twisting Nether, vagy bármi más hasonló borzadály, és így Galvadon így eltűnt. Tehát ugyanez lesz Linessa problémája is. Kivétel, ha valami jó Death Rattle-t még nem tudunk valahogy rátenni, de nincs a Palatinnak nagyon Death Rattle-ös varázslata, úgyhogy... Viszont itt a Paladin legendás fegyver, 6 manáért egy 4-2-es Valanir, akinek szintén Death Rattle képessége van, egy lényünket a kezünkben 4 támadó erővel és 2 életerővel felerősíti, és hogyha az a lény meghal, akkor újra visszakapjuk ezt a fegyót. Na, ez például szintén a Jobbik legendás fegyverek közé tartozik. Egyetlen egy hátránya, hogy bűnlassú. Tehát eleve a 6. körben fog kijönni, aztán valószínűleg a 7. körbe fogják elpusztítani, vagy akkor használjuk el ugye a 2. ütéssel, akkor a 7. körbe kirakunk egy lényt, amit jó eséllyel jól felbuffolt, ami
a nyolcadik körbe pusztul meg, és akkor a nyolcadik körbe döntetünk, hogy újra ki akarjuk ezt játszani, vagy sem. Na most, ha jól jön ki a lépés, akkor azért úgy elég erős lényeink lesznek ezáltal, meg ugye a korábbi körök által, de ha nem, tehát ez azért egy ilyen lassabb kártya, ez az egyetlen egy hátulütője, de mindenképp szerintem így az életképes fegyverek közé sorolható. Kiváltképp azért, mert death rattle, szóval a lényeg az, hogyha ki is csapják a kezünkből, akkor is a fő képesség, amiért tartjuk, az aktivizálódik. Úgyhogy a Valanirt így szerintem a lecraftolható kategóriába helyezem ezáltal. Call to Arms, 4 manás paladin varázslap, 3 darab lényt idéz meg a csatatérre, ami 2 vagy annál kevesebb manába kerül. Hát, ez egy 4 manás zerg kártyalap. Ez kicsit olyan, mint a Karakazama Warlocknál kb. Tehát, hogyha mondjuk vicces 2 manás lapokkal spammeljük tele a húzópaklinkat, akkor ez egy nagyon jó kártyalap lehet. Csak a jókat húzza ki. Mit a Doomsayereket, ha úgy szeretnénk. Mondjuk 2 Doomsayert egyszerre így kirakni ezzel a varázskártyával azért vicces, tehát akár egy board clear-t is szerezhetünk magunknak a következő körbe ezáltal. Jó, Crystal Lion, ez a lap nemrég került felfedésre, még friss és meleg. Ez egy 6 manába kerülő 5-5-ös bestia Divine Shield-el. Ja nem bestia, elnézést, csak állat, de valójában nem állat, szóval a fene se érti. Divine Shield-es lény, statokra úgy oké, okay, és ahány darab Silverhand recruitunk van lent, annyiszor 1 manával kevesebbe kerül. Na most ezen paladinok vannak lapjai, amik úgy sok Silverhand recruitot idéznek, ugye van egy 1 manás, ami 2-t idéz rögtön, van egy 5 manás, ami 5-öt, tehát simán ezt a 6. körbe kijátszhatjuk másik 4-5 kártyalap kíséretében. Vagy akár még előbb is, hogyha mondjuk életben maradtak az első 3 körbe lerakott Silverhand recruitok, úgyhogy ez jó, a Silverhand, tehát a Paladin ez a Silverhand recruit lesz most az új beirányozott metajáték, a Blizzard szerint, aztán majd meglátjuk, hogy a játékosok szerint mi lesz. De ez így egy jó lapnak tűnik, illeszkedik a szinergiába. 5 manás varázslap, level up! A Silverhand recruitjainknak +2/+2-t ad, plusz tauntot. Oké. Okay. Az Unidentified Mole azt szerintem már volt, viszont a Lesser Pearl Spellstone egy 2-2-es spiritet idéz nekünk taunttal, és HP visszatöltéssel fejleszthető, mégpedig 3 HP-t kell visszatölteni. Azt nem írja, hogy csak hősnek vagy lénynek is, minden esetre a lényeg az, hogy ha fejlesztetük, akkor 4-4-es spiritet idéz taunttal, vagy pedig 6-6-os spiritet idéz 2 manáért, ami egyébként meglepően szépen is néz ki. Guardian Spirit, azt a de jó. Az szép. Hát gyakorlatilag akkor egy 2 manája egy 6-6-os taunt az úgy baráti. És a Paladin azért szeret healelni, úgyhogy ez is egy jó spellstone-nak tűnik nekem. Jó, a Ginny és a Jailor pedig volt. Igen, és ez is recruitokat ad a kezünkbe a Jailor, úgyhogy ja, az működik. Hát a Priest ugye, azt előző héten Temporusszal már így fogtam a fejem, hogy ezt így hogy gondolta a Blizzard. Ez még továbbra se lett megoldva, ahogy nézem ez a rejtély, hogy Temporus az hogy működhet, de talán majd valaki kitalálja. Viszont Psychic Scream 7 manás varázslat, és az összes lényt a boardról leszedi és belekeveri az ellenfelünk húzópakliába. Bizony. Na most érzésem szerint ez a kicseréljük a paklit történet, ez a Priestnél működni fog. Van egy olyan legendás lap, ami ugye kicseréli a paklit, úgyhogy ha valahogy sikerül mondjuk így telespammelnünk az ellenfelünknek a kezét, és még ezzel odaadni neki a lényeket a pakliába, és utána kicserélni, hogy ne tudja ő visszacserélni, mert ha tele van a keze, akkor nem kapja meg azt a varázslapot, amivel vissza tudja cserélni a paklikat 5 manáért. Szóval értitek, tehát hogy papnál ez alap működhet majd, mindjárt meg is keresem, hogy hívják. Igen, tehát ez a King Togvaro, ez működhet a papnál, meg érzésem szerint talán a druidánál működhet, mert ott a neutralizálóval még tele tudjuk spammelni az ellenfelünk kezét annyira, hogy utána ne húzza fel a visszacserélő kártyát. De más kasznál nem hiszem. Mindenesetre ez egy érdekes lap, board clear, csak ugye az ellenfelünk megkapja a mi kártyáinkat is, de a sajátját mindenképp visszakapja. Hát ha bevállaljuk, akkor bevállaljuk, de a lényeg, hogy nekünk legyenek kint lapjaik, vagy öljünk meg őket.
Mondjuk egy Death Rattle Priestnél ez nem probléma annyira. Akkor Lesser Diamond Spellstone, egy 7 manás Spellstone, és 2 darab különböző barátságos lényt támaszt fel, és 4 spell elkasztolásával upgrade-elhető. Tehát ezt se korán fogjuk látni, már csak a mana költségéből adódóan is. Viszont a Big Priesteknek ez maga lesz az álom. Már csak úgy, hogyha csak 2 lényt hoz vissza, de fontos, hogy 2 különböző lény, tehát nincs az, hogy 2 darab Obsidian Statue-val fogunk hirtelen farkas szemet nézni 7 manáért. A következő fokozat 3-at, az utolsó pedig 4-et hoz vissza. Tehát Big Priesteknek ez egy nagyon király kártyalap lesz, szerény véleményem szerint. Egyetlen egy hátulütője az tényleg az, hogy 7 manába kerül, és 4 spellenként upgrade-elhető, bár szerintem a 4 spell, tehát a középső upgrade-et, ami ugye 3 lényt hoz vissza, azt mindenki... 3 lényt hoz vissza, azt mindenki el fogja érni. És már az is bőven jó az áráért, úgyhogy... Ez is egy jó Spellstone. Twilight's Call egy 1-1-es másolatát idézi meg 2 deathrattle-ös lényünknek, akik meghaltak ebben a játékunkban. Durva! 3 manáért 2 darab 1-1-es deathrattle, tehát itt most a deathrattle a lényeg, tehát visszaidéz 3 manáért 2 lényt, akinek a deathrattle-ét szeretjük valószínűleg, az úgy nagyon baba. Ráadásul ugye a Priestnek a questje is Death Rattle-re épül, szóval ezt a questet erősíti tovább a Twilight's Call. Szerintem ez is egy királylap, úgyhogy azért a Priest valamennyire kompenzálva lett ezért a tragikus Temporus legendás lapért, úgy érzem. Aztán majd meglátjuk, és még azért itt van még 3 kártyalap a popnak. Na, Rugó! A Rugó is sok lapot kapott a héten. Első körben Kingsbane, legendás, egymanás, 1-3-as fegyver a Rugónak. És ennek is Death Rattle képessége van, mégpedig az, hogy ha elhasználtuk, vagy kicsapták a kezünkből ezt a kártyalapot, akkor visszakeveri a húzó paklingba, de viszont minden fejlesztést, amit ez kapott az idáig, megtart. Tehát most ez egy 1-3-asként indít, de mondjuk már egy Poison-nel ez egy 3-3-as kártyalap lesz, tehát ha egy Poison-t nyomatunk rá, akkor már a következő alkalommal, amikor felhúzzuk, egy manáért egy 3-3-as lapot kapunk, és hogyha arra is rakunk mondjuk egy Lifesteal-t, vagy bármi más ilyen varázslatot, és tovább erősítjük, akkor legközelebb egy manáért már akár egy 5-3-as, 8-3-as kártya is lehet. Plusz ugye még a kalózlapokkal történő buffolása a fegyvernek, úgyhogy ez nagyon jó. Tehát szerintem talán ez a legerősebb fegyver, így a legendás fegyverek között. És hát Death Rattle-ös, tehát nyugodtan verjék ki a kezünkből, ha szeretnék. Jó, Faldorei Strider, 4 manás, 4-4-es epic lény a Rugónak, megidézésekor 3 darab ambust kever a paklingba, és hogyha azt felhúzzuk, akkor egy 4-4-es pókot idéz meg nekünk. Tehát ez megint ez a pókokat keverünk a húzópaklingba, de hál' Istennek a mi térfelünkre idézi őket, és nem az ellenfelünkére. Jó, ez nekem tetszik, tehát hogy így szerintem abszolút megéri az árát, és a Rugónak a jelenlétét a bordon elősíti, úgyhogy ez tetszik. Evasion! Na, a harmadik és egyben utolsó Rugó titokkártya, az új Rugó titokkártyák közül 2 manába kerül, és ha a hősünk sebződik, akkor azt követően immunis lesz erre a körre. Tehát ez egy ilyen nagyon érdekes Rugó Ice Block, avval a különbséggel, hogy az első sebzést azt bekapja a Rugó mindenképpen, és hogyha abba beledöglik, akkor beledöglik, tehát ezzel számolni kell. Viszont onnantól kezdve már nem sebezhető ebben a körben. Na most ez szerintem jobb lehet, mint az Ice Block, viszont jobb skill is kell hozzá, hogy a jó pillanatban játssza ki az ember. Tehát míg az Ice Blocknál az van, hogy lerakja az ember bután mondjuk a második, harmadik kör magasságába, hogyha van nála ugye érme, és akkor az meg fogja menteni egyszer a seggét a haláltól, addig ez a kártya nem feltétlenül ment meg a haláltól, de mondjuk ha ott tartunk, hogy az ellenfelünknek a bordja tele van lényekkel, és mi nekünk meg nincs rá ellenszerünk, vagy még kellene egy kör, hogy a kombó meglegyen, vagy bármi más,
akkor konkrétan megkíméletjük magunkat attól, hogy így sokról kicsire levigye a HP-nkat. Tehát, hogy most így általában az szokott lenni, hogy így sok HP-nk van, és egyszer csak az ellenfélnek sok lénye kerekedik, és akkor így 30-ról nullára, vagy nullához közeli állapotban levándorol a HP-nk. Na most ezzel a lappal ezt meg lehet oldani, úgyhogy relatíve kicsit sérülünk, és akkor a többi lény ugye nem támadhatja a hősünket. Szóval ez így mindenképp ilyen kombó paklikba lesz érdekes, amikor így időt meg kört szeretnénk nyerni, de mondom, szerintem a skill cap ilyen magasabb ennek a lapnak mindenképp, mint az Icebook, de viszont sokkal jobban is kijöttünk belőle. Úgyhogy ez szerintem mindenképp egy erős kártya a parugónál. A titokkártyáknak egyébként csak egyetlen egy problémája van jelenleg, hogy még kevés van a rugónak, tehát most ugye három esélyes a dolog, hogy most mi lehet. Vajon melyiket játhatta ugye ki? Tehát nincs az mondjuk, mint a többi kasztnál, hogy azért már van 6-7 fajta titokkártya, ami az aktuális metában játszik, és akkor így gondolkodhat az ember, és akkor így jön a találgatás, hogy vajon melyiket játszotta ki? Úgyhogy ez jelenleg nincs meg még sajnos a rugónál, de én díjazom, hogy jön a többi kasznak is mondjuk titokkártya, de a rugónak mindenképp. Onyx Spellstone, 5 manás Spellstone, egy random ellenfelet kinyiffant a csatatérem, és 3 darab Death Rattle kártya kell ahhoz, hogy upgrade-eljük. Na most a többi upgrade-jénél pedig 2, illetve 3 random ellenfelet öl meg a csatatéren, ami azért, tehát már 5 manáért 2 random ellenfél is elég barát, és ezt egy Death Rattle rugó pakliba be lehet tenni, 3 random lényel halálozása 5 manáért pedig abszolút király, de ha csak az alapértéket nézzük, akkor pedig egy assassination lap. Gyakorlatilag. De egy Death Rattle rugó pakliba szerintem ez belekerülhet nyugodt szívvel, mert ott viszont sokat fog érni. Nem feltétlenül ezt tartom a legjobb Spellstone-nak, de működőképes, és az már jó. A jelenlegi lapoknál ez már jó, amik ebbe a kiegészítőbe érkeznek. Elven Minstrel, 4 manás 3-2-es lap, kombója, hogy ha kombóként játsszuk ki, akkor 2 lényt húz ki a paklinkból a kezünk ügyébe. Tehát ez egy ilyen laphúzó lap, gyakorlatilag a negyedik körre, negyedik-ötödik körre. Kobold Illusionist, ez szerintem már volt, és a 2 titok is, úgyhogy ja, a rugó is érdekes lesz. Hát ez a fegyver buffolós, illetve a Death Rattle rugókat látom továbbra is felerősödni. Elsősorban szerintem a Death Rattle rugók fognak majd így előkerülni. Shaman, Windshear Stormcaller. Most a Shamannál ez a totemmet akar megint így visszakerülni a Blizzard szerint, vagy hát ők szeretnék, hogy ez visszakerüljön. Ezzel az 5-5-ös lénnyel megidézésekor, hogyha mind a 4 alaptotemet lent tudjuk a csatamezőn, akkor megidézi Alalakirt, a Windlordot. És az úgy jó. Tehát 5 manáért egy Alalakir az úgy elég baráti, viszont ezt egészen nehéz lesz majd összekombózni, de lesz itt még olyan lap, ami ebben majd segít nekünk. De még mielőtt ebbe belemennénk, itt van nekünk talán a legérdekesebb varázslapok egyike, az Unstable Evolution, tehát az Evolution, tehát itt a totem sámánok, illetve az evolution sámánok fognak nagyon dominálni a metában. Szerintem inkább az evolution sámánok, már csak emiatt a varázslap miatt is. Ez egy egymanás varázslap, és egy egyel nagyobb mana értékűre fejleszti az egyik lényünket, amire rávarázsoljuk. Viszont utána rögtön visszakapjuk ebbe a körben ezt az egymanás varázslapot a kezünkbe, és tudjuk tovább használni. Tehát adott körben, mondjuk a 10. körben ezt a lapot akár 10-szer is elsüthetjük, és akkor így konkrétan így tudunk így totózni a lényeinkkel, hogy most így mivé fejlesztjük őket, és hogyha így jól jön össze a kombó, kapunk mondjuk egy Sorcerer's Apprentice-t, akkor pedig ez ingyenes lesz konkrétan, tehát sikerül egy Sorcerer's Apprentice-t valahogy bemákolni ezzel a kártyával, akkor utána az összes többi lényünkre ingyen varázsoljuk abban az adott körben, és akkor így elszabadul a pokol, már látom előre egy a main videót ebből. Mindegy, szerintem ez egy tök jó varázslap, az Evolve Shaman metába tök jól illeszkedik, és Ez egyike a szerintem egyértelműen jó kártyalapoknak ebbe a kiegészítőbe. Primal Talismans, 3 manás varázslap, Death Rattle képességet ad a lényeinknek, mégpedig azt, hogy egy random alaptotemet idézzenek haláluk esetében.
És akkor itt a párja, a Kobold Hermit, Kobold Remete, két manás, egy-egyes lény, megidézésekor pedig egy alaptotemet idéz, amit mi választunk meg, hogy melyiket. Szóval úgy néz ki a történet, hogy valahogy három lényt meg kell tartani a tizedik körig, és a tizedik körben elsütjük a Primal Talismans, megöljük azt a három lényünket, mert támadunk vele adott esetben, megjön a három alaptotem, és utána még a Kobold Hermittel tudunk egy negyediket választani, ami ugye nincs lent. És utána jöhet a Windshear Stormcaller. Tehát így tizedik körben ez így működhet, feltéve, hogy legalább három lényünk tud támadni a tizedik körben. Annyira nem hangzik ez az egyébként egyszerűnek, de működhet. De mondom, tehát erre a totem sámára kíváncsi leszek. Warlock. Tehát a Warlock legendás lapokkal szerintem nagyon elbánt a Blizzard. Tehát itt van Rin, The First Disciple, akiről már annyit beszéltünk, hogy nem tudom, hogy ez valaha is életképes lesz-e bármilyen játékban. De attól függetlenül, hogy nagyon fun és nagyon látványos, de hogy életképtelennek tűnik nekem, az is biztos. Tehát ilyen tempógyilkos. De akkor itt van a párja, School of the Manary. 5 manás, 0-3-as, legendás Warlock fegyver. A fegyver maga az királyul néz ki, viszont képessége, hogy a következő körünk elején egy démont a kezünkből megidéz a csodamezőre. Most a Warlock démonoknak ugye az a sajátossága, hogy általában megidézésekkor mindig valamivel beszavatják a gazdájukat, de most ez nem fog érvényesülni, és itt van ugye a Void Lord, ami egy nagyon durva démon. És ezzel annyira jól tudna működni, és miért nem fog? Azért, mert gyakorlatilag mindenkinél 99%-kal lesz valami trutymó, hogy kiüsse a legendás fegyvereket az ellenfele kezéből. Na most ez a fegyver csak a következő körünk elején hív le egy démont a kezünkből, szóval addig ki fogják ezt csapni onnan, és így nem fog érvényesülni a képessége. Magyarán szólva 5 manát kidobtunk az ablakon, jó eséllyel, és ez az 5 mana is inkább csak akkor érné meg, ha minimum a következő körben egy 5 vagy annál nagyobb mana költségű démont idéz meg nekünk a kezünkből ingyér, de inkább a következő két körben idéz meg 2 démont, de erre elég kicsi az esély, ha azt veszem alapul, hogy mindenki taknyokat fog a pakliába tenni, hogy ezeket a fegyvereket így megússza. Úgyhogy ez a kártyalap szerintem akkor lenne életképes, hogyha a körünk végén idézi meg. Vagy pedig egy körre immunis. De így jelen formájában én ezt nem kraftolnám le, az biztos. Aztán meglátjuk, lehet, én tökre ülnék neki, ha ez működne, de én érzésem szerint ez nem fog működni. Viszont itt a Void Lord, 9 manás, 3-9-es tauntos démon. Nagyon királyul néz ki a lap szerintem, és a Death Rattle képessége pedig, hogy 3-1-3-as démont idéz maga helyett taunttal, tehát ez így a Warlocknak így a Shield Wall konkrétan, tehát hogy így egy akkora pajzsot húz maga elé ezzel, amin azért nehéz lesz áttörnie bárkinek is, tehát ez egy ilyen életmentő lap. És akkor itt van a másik nagyon vicces lap, a Cataclysm. Tehát ez egy 4 manás Deathwing effekt, tehát az összes lényt elpusztítja a csatatérem 4 manáért, ami azért elég baba, viszont az egész kezünket discardolja. Most a discard lockokat ez a lap egy személyben megmentheti, tehát gondoljatok csak bele, discardoljuk mondjuk így a 3-4 lapunkat, ami ott van a kezünkben, így a negyedik körbe. Nem elég, hogy volt egy nagyon jó board clearünk, de ezzel akár az ötödik körre csutkára meg lesz a quest is. Ha még lent van az imp is, akkor vissza is húzunk annyi lapot, tehát semmit nem buktunk, tehát így a quest warlockoknak ez a lap mindenképp kelleni fog. Tehát a warlock quest az ezzel az egy kártyával már sokkal életképesebbé vált. Passes Lucky, 5 manás, 2-2-es lény, gyenge mint a harmat, de a Death Rattle képessége, hogy egy démont rekrútol. Tehát meg kell halnia és jöhet mondjuk egy Void Lord ki. Úgy gondolom, hogy tehát ez így oké, ez szerintem egy oké lap, de mindenképp az erősebb démonokat kell csak pakliba tenni, tehát ilyen 5 mana plusz.
És a problémám az ezzel, hogy azért a Warlocknak vannak öt mana alatt is így jó démonjai, de azokat ezeknek a kártyáknak a fényében nem feltétlenül lesz érdemes használnunk, mert akkor nem éri meg. Szóval ez egy ilyen nagyon érdekes irányba billenti így a Warlockot, hogy most mit és hogy kéne. Hát kíváncsi leszek, de én sajnálom, hogy a Warlock legendás lapok nem lettek annyira egyértelműen jók, sőt, kimondottan rossz a fegyver érzésem szerint. Hát jó, a legendás lap meg vicces, de meg szerintem nem működne. Az Amethyst Spellstone sérülés esetén upgrade-elhető, és lifesteal-lel sebez 3-at 4 manáért, majd pedig 5-öt 4 manáért, majd pedig 7-et 4 manáért. Na most itt a 7 sebzés az a célunk, és a lényeg az, hogy akkor upgrade-elődik, hogyha a saját magunk sebezzük magunkat, tehát a kártyákkal kell sebeznünk, tehát Flaming, akkor Pitlord és társai, tehát mindenképp saját magunkat kell szivatni. Ami azért megy a Warlocknak, na, azt nem tudom, hogy Lifesteal-re ez érvényesül-e, de szerintem nem. De nem is kell egyébként, mert itt azért van még itt más kártya, ami így szivatja a Warlockot, például a Vulgar Homunculus. 2 manás, 2-4-es démon, aki tauntos is egyben, és 2-t sebez a hősünkbe, szóval már ezzel megvan egy sebzés. És végül a Kobold Librarian, 1 manás, 2-1-es, és megidézésekor húz nekünk egy kártyát, és 2-t sebez a hősünkbe, szóval így oké. Ez a démon meg a kobold szerintem tök jók, és az Amethyst Spellstone nekik köszönhetően működni is fog, tehát mondjuk egyszer sebzünk 2-t, akkor ugye 5 sebzés plusz lifesteal, már akkor megéri, mert ugye 2 sebzés és 5 heal, tehát plusz 3 életerő, de a legjobb az, hogyha 4 sebzésért mondjuk 7 heal, és akkor 3, mondjuk ugyanúgy 3-at healelődünk, úgyhogy mindegy, de nagyobbat sebzünk legalább. Meg azért az a 7 heal a játék kritikus pontján sokat számít, úgyhogy jaj, a Spellstone az jó, meg ez a 2 kis lény, még 2 várat magára. Na, Warrior, Geosculptor Yip, 4-8-as kártyalap, és egy akkora manaköltségű random lényt idéz nekünk a körünk végén, amíg ő kim van, minden kör végén, ahány páncél van aktuálisan a hősünkön. Maximálisan egy 10 manaköltségű lény, tehát 10 páncéllal vagyunk, amikor ő kijön, akkor jön egy 10-es lény, ami úgy fini. Ez egy jó legendary. Ugye drága, de tehát a lapok tükrében ez az Armor Control Warrior, ez mindenképp ez lesz most a meghatározó, vagy hát ez szeretné, hogy legyen a meghatározó a Blizzard. És hát a Warrior fegyvert, hát pont a Warriornak a fegyverét még nem ismerjük, úgyhogy ez egy mókás, hogy pont azt adják utoljára. Reckless Fury, vagy Flurry, 3 manás varázslap, elkölti az összes páncélunkat, de minden lénybe annyit sebez, ahány páncélunkat elköltött. Leszedi rólunk a páncélt, és akkor egy hatalmas nagy AOE. Mondjuk a Warriornak, tehát egy shield blokkal, ugye 5 páncélt kapunk, és akkor 3 manáért még egy 5-ös AOE. Az úgy baba. Az úgy elég baba. Meg aztán vannak itt még más, tehát más ilyen páncéltöltő lapok. Bladed Gauntlet, 2 manás fegyver, és annyi támadó ereje van, ahány páncélja van aktuálisan a hősünknek, viszont hőst nem tudunk vele támadni. Tehát nem működik az, hogy kijátszunk mondjuk shield block, meg még valami, ami páncélt ad, és akkor egy 15-ös kokit adunk a végén minimum az ellenfelünknek. Tehát az nem működik, viszont lények letakarítására lett ez a lap kitalálva. Jó lehet. Bár mondom, itt ez az armor függőség, tehát a játék elején ez a lap, tehát akkor már inkább a Fiery Vorax. A játék végén lehet erős, hogyha sok páncélt tudunk magunkra rakni, hogy a nagy lényeket letakarítsuk. Bár arra pedig vannak egyéb módszerei a Warriornak, tehát majd meglátom. Mithril Spellstone. Egy 5-5-ös Mithril Golemet idéz, és hogyha fegyvert veszünk a kezünkbe, akkor pedig 2-t, illetve még egy fegyver esetén 3 Mithril Golemet idéz nekünk 5-5-öset 7 manáért. Az úgy egy korrekt deal. Dry Whisker Armorer, 2 manás 2-2-es kobold,
és megidézésekor minden ellenséges lényért kettő páncélt ad nekünk. Tehát ez így zúpaklikra lett kitalálva. Zúpaklik ellen konkrétan, hogy kicsit életképesebbek legyünk. Meg hát ugye az armor szinergiák, úgyhogy jó ez. Unidentified Shield. Na, ez is jóféle. Ugye ez akkor terül ki, hogy milyen lap lesz, amikor így felhúzzuk a négy választható alternatíva közül. Tower Shield 6 manáért gyakorlatilag 15 páncélt kapunk, és akkor tessék, 15 páncél 6 manáért, és akkor még kettő ilyen koboldos páncéllal, vagy még, tehát itt azért vannak lehetőségek páncélt tankolni magunkra. Serrated Shield 5 páncél plusz 5 sebzés 6 manáért, Rune Shield 5 páncél meg egy 5-5-ös gólem, és a Spiked Shield 5 páncél meg egy 5-2-es fegyó. Ami úgy nem rossz, itt a gólem, itt a pajzs a kezünkbe. Nem rossz. És akkor a maradék semleges kártyalapok. Hát Dragon Hatcher 9 manába kerül 2-4-es statokkal, ami bűn rossz, de minden körünk végén rekrútol egy sárkányt a pakliból. Na, az viszont már elég jó, tehát egy Izerát, egy Nosdormut, egy Deathwinget, jó sárkányokat kihúz, és az úgy egészen korrekt. Valahogy életben kell tartani, esetleg Big Priest pakliba tudom elképzelhetőnek tartani még ezt a lapot. Ja. Meg hát ne feledjük, Big Priestnél ugye harmadik-negyedik körbe bánszal, hogyha ezt kihúzzuk, akkor ő még hoz egy sárkányt maga mellé a kör végén. Úgyhogy ez Priestnél szerintem abszolút életképes lehet. Őket láttuk. Arcane Tyrant 5 manába kerül egy 4-4-es elementál, és 0 manába kerül a megidézése, hogyha ebben a körünkben egy 5 vagy annál nagyobb mana költségű spellt már elsütöttünk. Tehát ez így a mágus pakliba így mehet bele. Ez a lap így. Nagyon máshova nem, de a mágus pakliba mindenképp. Jó, esetleg a sámánnál még oké. Rummaging Kobold, ugye ez az a 3 manás 1-3-as lény, aki vissza tud hozni egy már a kezünkből kivert fegyvert megidézésekor. És akkor talán ez az egyetlen esélye a Warlocknak, hogy még viszont lássa ugye a legendás fegyverét, miután így kicsapták a kezéből, de hát a tempóvesztés akkor már ugye jócskán megtörtént, úgyhogy ja. Működhet más kasztoknál, de nem a Warlock az szerintem. De ezt mindenképp, tehát aki legendás fegyvert akar használni, ezt mindenképp tartsa kéznél ezt a lapot. Az biztos. Hungry Etim egy 6 manás 4-10-es tauntos óriás, viszont megidézésekor 2 random 2 mana költségű lényt idéz az ellenfelünknek, amivel akár Doomsayer is lehet, ugye, és akkor a következő körben egy Borglint kapunk, és ez is megdöglik. Szerintem jó lehet. Hogyha nem a legszadistább 2 manás lényeket kapja az ellenfelünk, akkor ez még egy jó kis védőlap. Furbog Mossbinder 5 manás 1-1-es lény, nem túl jó, és ráadásul 5 manás, tehát így a jó kis evolvok között beficcelhet egy jó 1-1-es lény 5 manás csoportba, ami nem a legjobb testre, legalábbis, tehát nem valami erős testű lény. Viszont megidézésekor egy barátságos lényünket egy 6-6-os elementárrá alakítja át. Tehát, hogy így árértékre rendben vagyunk, az egyetlen móka ezzel a lappal, amikor ugye fejlesztünk mondjuk evolve a kártyákat, vagy egy 5 manás lapot akarunk random idézni valahonnan, és akkor pont ezt kapjuk ki egy 1-1-es stattal, hát az úgy már nem lesz annyira vicces, de maga a kártyalap egyébként így kijátszva a kezünkből rendben van, tehát ez a Little Friendnek a másik változata, csak itt annyi, hogy átalakítjuk egy saját lényünket, és nem maga mellé idéz még egy 6-6-os ogrét mondjuk. Igen, a többit láttuk, ezt is láttuk. Na, Hoarding Dragon 4 manás 5-6-os sárki, ami ugye elég rendben van statokra, és halálakor 2 darab érmét ad viszont az ellenfelünknek. Hát igen, tehát lehozunk egy imba sárkányt viszonylag korán, de ha eltakarítják, akkor viszont 2 érmét kap az ellenfelünk, amit utána ellenünk fordíthat. És akkor ezek voltak az új kártyák ezen a héten. Elég sok kártya,
és még egyszer ennyi nagyjából hátra van. Továbbra is úgy gondolom, hogy még várjuk ki a végét, lehet, hogy lesznek olyan lapok, amikkel így az egyelőre kérdőjeles vagy egyenesen életképtelen lapok hirtelen értelmet nyernek, meg létjogosultságot a metában, de úgy gondolom, hogy továbbra is a jó lapok mindenki számára elérhető közelségben vannak még akkor is, hogyha abból a 10x valamennyi pakliból nem bontjuk ki őket. Én azt mondanám, hogy a legendás fegyverek közül talán a paladinnak és a rugónak lettek igazán jók, meg még talán a druidának. A legendás lapok közül meg úgy igazándiból a warriornak jó, esetleg a sámánnak a World Shaker, a rugó is használhatónak tűnik, a pap semmi esetre se, Linessa, Sansoro, egyelőre nem mondanám őt se, az Alana rendben van, de sárkányok, tehát hogy így nem értem, és a Winter Wisp is rendben van, de őt se tartanám kötelezőnek, akár csak a Fungal Lordot, tehát jó, ha megvan, de nem mondanám kötelező érvényűnek. Szóval a kötelező lapok szerintem inkább így a szimpla, vagy a rare lapokból tevődnek össze, esetleg egy-két epik, amik pedig simán és gond nélkül lekraftolhatóak, hogyha nincsenek meg. Jól van, köszönöm szépen a figyelmet, jövő héten szombaton találkozunk, akkor ugye a maradék kártyalapok is benne lesznek már a játékban, hétfőn érdemes lesz nézni, hogy milyen lapok érkeznek még ugye a Blizzard felfedésével, és akkor szerda este meg Tavernról a Twitch-en. Úgyhogy mindenkinek jó játékot, és egy hét múlva jönnek a koboldok, vagy mik. Igen, mindig összekeverem, koboldok, goblinok, gnómok, ezek nekem annyira egyformák. Na mindegy, sziasztok!